Az intenzív felzárkóztató szerves részét képezi az MNT ösztöndíj programjának, célja pedig, hogy a szerbiai felsőoktatási intézményekbe felvételt nyert magyar anyanyelvi egyetemisták szerb nyelvi kompetenciáit olyan szintre fejleszik, hogy minél gördülékenyebben vegyék a továbbtanulás jelentette nyelvi akadályokat. A fiatalok a nyelvi képzésen túl a székváros nevezetességeit és az egyetemi kampuszt is megtekinthették. Őszintén megmondva szerintem nagyon jól beszélem a szerb nyelvet, mert igazából olyan faluból jövök, ahol nagyobb rész szerbek élnek, de nagyon sok új kifejezést és szót megtanultam, és átismételtem a szerb nyelvet. A Magyar Nemzeti Tanács 2011 óta szervezi meg a nyári és őszi intenzív szerb nyelvi felzárkóztató képzéseket. Nyelvi kompetenciáikat megerősítheti ez az intenzív 80 órás kéthetes tanfolyam, megismerkedhetnek az Európa Kollégiummal, megismerhetik a Magyar Nemzeti Tanács támogatási programjait, és élhetnek azzal a lehetőséggel is, hiszen sokat voltak terepen is, itt Újvidéken, hogy akár hogyan kell eljutni egyik helyről a másikra, tehát milyen tömegközlekedési és egyéb kulturális események, rendezvények, épületek és kínál ez a város. A program társszervezője a Magyar Kanizsai Knessa Oktatási és Művelődési Intézmény volt. Intézményünk 1958-ban lett alapítva, és azóta foglalkozik felnőtt képzéssel. Mondhatjuk, hogy a felnőtt képzésnek a szervezési és dokumentációs oldalában erősek vagyunk. Magyar Kanizsán is vannak szernyelvű képzések, de itt ez a Magyar Nemzeti Tanács programja már régóta fut. Mi úgy szálltunk be, hogy a lebonyolításba és az adminisztrációs ügyekbe segítettük ezt a programot. A képzést két tanárnő vezette, akik a tantermi oktatás mellett nagy hangsúlyt fektettek a gyakorlati tudás elsajátítására is. A program a Magyar Miniszterelnökség Nemzetpolitikai Államtitkárságának támogatásával, valamint a Bethlen Gábor Alapkezelő ZRT közreműködésével valósult meg.